Üdvözlök mindenkit! A következőkben néhány jó tanácsot szeretném ellátni önöket, hogy hogyan készüljünk fel a vetésre. Legelső lépés a traktorunk felkészítése a vetésre. Ugye ősszel bizonyára mindenki nehéz talajmunkát végzett a gépével, ezért nagyon fontos, hogy átállítsuk a gépeinket, illetve a traktorunkat vetésre. Az első lépés, amit meg kell tennünk, hogy helyes pócsőzésbe állítsuk a gépen. Nagyon fontos, hogy a traktornak a lehető legkönnyebbnek kell lenni a vetésre. Nem azért van szükségünk egy ekkora traktorra, hogy nagy vonóerőt fejtsünk ki vetés közben, hanem azért, hogy a vetőgépen található kiegészítő berendezéseket, illetve hidraulikus egységeket, vagy elektromos egységeket el tudja látni megfelelő teljesítménnyel. Nagyon fontos a másik lépés, megfelelő kerekezést alakítsunk ki a vetőtraktorunkon. A legjobb az, hogyha ápolókerekeket használunk folyamatosan a vetés során, mivel így nem tapossuk azokat a sorokat, amiben vetünk. Ha nem ápolókerekezést használunk, és nem jól állítjuk be a kerekeknek a nyomtávját, akkor tapossuk azokat a sorokat, amelyekbe vetünk, és azok a növények, amelyek a taposott sorba kerülnek, nem megfelelően fognak fejlődni, terméskiesést fognak nekünk produkálni. Hátrányos helyzetbe kerülnek a többi növényel szemben. Ezért mindenképpen fontos a traktornak a helyes pócsőzás beállítása, illetve gumizása, kerekezése a megfelelő műveletre. Ha könnyű talajmunkát szeretnénk végezni a traktorral, már pedig a vetés könnyű talajmunka, akkor 46 kg per lóerőre kell felsúlyozni a traktorunkat, így tudjuk elérni azt a minimális tömeget, illetve azt a jó súlyelosztást a traktoron, amivel megfelelő munkát tudunk végezni. A következő lépés a traktor munkagép összekapcsolása. Láthatjuk, nagyon fontos, hogy hogyan csatlakoztatjuk fel a munkagépet. Így kell megfelelően kell csatlakoztatni. Fontos a hidraulikus egységek pontos csatlakoztatása. Ügyeljünk arra, hogy legyen szabad visszafolyó ág kiépítve a traktoron, mivel számos hidromotort kell hajtani és hidraulikus egységet kell hajtatnunk a traktorra, ezért fontos, hogy úgy legyen csatlakoztatva a hidraulika csőrendszer, illetve az összes hidromotor vagy hidraulikus egység a traktorra, amellyel pontosan tudjuk ezt a munkát elvégezni. Nagyon oda kell figyelnünk arra, hogy hogyan állítjuk le a hidromotorokat, illetve arra, hogy hogyan is csatlakoztatjuk, mert a szabad visszafolyó ágnak nyomásmentesnek kell lenni. Leállításkor mindig úszó helyzetbe kell tenni először a hidraulikakart, és úgy meg kell várnunk néhány másodpercig, míg leáll a hidromotor, és ezután tudjuk majd leállítani teljesen a hidraulikarendszert. Tehát fontos az elektromos csatlakozások helyes bekötése, a hidraulikus csatlakozások helyes bekötése, illetve amit nagyon fontos, hogy amikor felcsatlakoztatunk egy ilyen vetőgépet a traktorra, pontosan középre állítsuk be a vonórudat. Üzemközben úgy kell beállítanunk a három pont függesztő szerkezetet ebben az esetben, hogy párhuzamos legyen a talajjal, hiszen ekkor tudjuk a legkisebb vonóerővel vontatni ezt a munkaeszközünket. Ekkor lesz a leghatékonyabb, legkevesebb üzemanyag felhasználással történő a munka. Ha összecsatlakoztattuk a traktort és a munkagépet, következik a traktorban lévő AMS egységeknek a beállítása. Nagyon fontos, hogy fizikailag be kell méreteznünk, illetve le kell ellenőriznünk az előző évi fizikai méreteket a traktoron és a gépen, a munkagépen, mert ha nem megfelelően állítjuk be a munkagép és a traktor fizikai paramétereit, akkor nem megfelelően fogja a nyomvonalon tartani a vetőgépünket, illetve a traktorunkat, ami azt eredményezni, hogy nem lesz pontos a szakaszvezérlésünk, nem lesz pontos a nyomvonaltartásunk, nem lesz jó a csatlakozósorunk, és ezért a következő műveleteket már csak nagyon nehezen tudjuk elvégezni. Haladunk tovább a vetőgépnél. Fontos ellenőrizni a vetőkocsik állapotát. Első lépésben mindig nézzük meg a vetőtárcsáknak, a sornyító csoroszjáknak az állapotát. Nagyon fontos, hogy ezen a felületen összeérjenek a nyitótárcsák. Ha nem 3,5 cm fekszik össze a két tárcsa, akkor nem lesz megfelelő a nyitása, magárok nyitása a tárcsának, akkor dupla V alakú magárkot fog nyitni, és nem lesz egyenletes a magmélység lehelyezése a vetőgépnél. Ellenőrizzük a mélységhatároló kerekeket, ha sérült vagy kopott, akkor cseréljük ki, nem lesz egyenletes a mélységtartásunk. Nagyon fontos, hogy a vetőgép egyenletesen tudja a vetési mélységet tartani, mivel azt tudja a legjobban befolyásolni az egyenletes vetési kelésünket. Tovább haladva a vetőgépen, tömörítőkerekek állapotát is ellenőrizzük, illetve állítsuk be megfelelően, mert ha nem megfelelő a tömörítőkerék állapota, sérült a gumifelület, sérült vagy hiányos, akkor nem lesz egyenletes és tökéletes a magárokban a tömörítés, ezért nem fog megfelelően visszatömörödni az a talaj, amiben vetünk, és a növényünk már nem jó állapotban fog kerülni, ahol jól tud kikelni, illetve jól tud teremni ezek után. Következő lépésben ellenőrizzük a vetőházat. Ugye nagyon fontos, hogy tiszta legyen. Mindenféle téli
lerakódástól mentes legyen. Úgy kell elővennünk a vetőgépet, hogy levegővel átfújtatjuk, kitisztítjuk, és ezután fogjuk belehelyezni a vetőtárcsákat a megfelelő pozícióba, illetve a megfelelő vetőtárcsákat a vetőházba, akkor lehet elkezdeni a vetést pontosan. Következő lépésben ellenőriznünk kell a meghajtó egységeket. Fontos, hogy épek legyenek a meghajtóláncok, fontos, hogy épek legyen a flexibilis meghajtó kardán, ne legyen sehol egy sérülés vagy törés, mert ha így kezdjük a vetést, akkor igen nehéz lesz a vetés közben, a vetés indulása, és ezért nem tudjuk majd pontosan elvégezni időben a megfelelő munkát. Tehát összességében ennyit szeretem volna elmondani. Arra felhívnám a figyelmet mindenkinek, hogy ha jól előkészítjük a vetőgépet, akkor egy megfelelő vetést tudunk végezni, és egy megfelelő vetéssel megalapozzuk a termésmennyiségünket. Ha bárkinek bármilyen kérdése van, akkor forduljanak bizalommal a régióban dolgozó gépüzemeltetés támogató kollégákhoz, és ők segíteni fognak a beállításban, vetőgép összekapcsolásban, és munka közben is képesek ellenőrizni és segíteni a munkát. Köszönöm szépen a figyelmet!